Mellesleg ide ne jelentkezz AC-nek, nincsen föl player. És utána feljelentkeztem, és jelentkeztem az Ádám gyereknél, föl is vett, minden happy, de is nem volt fenn senki. A tulaj meg 9 éves, kb. Hogy zuhanhat le Magyarország és Amerika határán? Jaj. Jó, ez is egy ilyen kérdés volt, és akkor szerintem így elég is. Kiégek. Saját kérdései, már mint az hogyan szól... Behúznak téged a többiekhez. Már mint hogy hogyan lehet admin szolgálmányt gézni. Ja. Egy ember elment. Nem, Hello. egy ember jött. Ja? Joe Alvarez. Hello. Hello. Akkor Joe vagy Hex fogja megkapni. Joe-t azt nem ismerem én. Én sem. Na és Hex, te tudtál válaszolni a kérdésekre? Hát simán hallod, én itt voltam admin. User was moved out of your channel. Ne idegeim, hogy a skillbook-talan megöl. Hát ez Na és kiégés. Amerikának mi volt a fővárosa? Budapest. Budapest. Egyik gyerek azt mondta. És te mit mondtál? User was Ilyeneket nem moved to your kérdeznek, mert channel. ismernek. Ja, Na értem. visszajöttem, visszamúvoltak. És te hány éves vagy, Hex? 15. És te a Joe? 21. Joe. Az igen. Akkor ő kapja meg. Azért, mert ne legyél hülye, ne idegeljél föl, nem ismerlek, de ha fölcseszel, idegbeteg leszek. Azért, mert ennyi éves, azért ő fogja megkapni? Nem, azért, mert talán jobb vagyok. Ego mínusz 120. Na, srácok, please ne veszekedjetek. Én nem veszek szem. Én sem. Hex remeg itt az AC-ért. You were moved. Na, kedves Joey, megkapod az admin kontrollert. Köszi. Server group assigned. Igazából a Hex az nagyon ki van akadva. Hát ott lent kérdeztem tőle, hogy szerintetek mi volt Amerika fővárosa, és akkor azt mondta, hogy az egyik gyerek azt mondta, hogy Budapest, és akkor mondom, de hogy te mit mondtál? Hát tőlem ilyeneket nem kérdeztek, mert engem ismernek, én itt admin voltam, meg akkor megkezdtem, hogy hány éves, azt mondja 15, mondja, és te mondom, én meg 21, és akkor megszólalt az egy gyerek, akkor biztos, hogy a Joy fogja megkapni, és akkor azt mondja a Hex, hogy ne, bazd meg, ne idegeljél fel, azért, mert ő idősebb, azért fogja megkapni, bazd meg, ne idegeljél! Jó, bocsánatot kérek, mindjárt jövök, akkor rendezek. User left your channel. User left your channel. Villevi, most lépett fel. Ahogy tudjuk, hogy deb vagy. Ezt már letárgyaltuk egyszer. Jó. Elmondom, hogy nagyon nagy az egója a gyereknek. Szerintem a 24 éves nagyon nagy az egója. Mert... Srácok, Azt mondja nekem, mivel... User was moved out of your channel. Jó, hagyjuk User abba. left your channel. Channel Na mondjad, miért nagy az egóm? Hát mert azt hiszed, hogy mivel nagyobb vagy, ezért tutira te fogod megkapni. Hát nem azt mondtam, hogy azért, mert Ezt nagyobb mondtad, vagyok. hallod, mindenki megmondja, Nem húzzál ezt föl. mondtam. Nem ezt mondtam. Azt mondtam, hogy Vita talán... lezárva. Azt mondtam, hogy talán azért, mert jobb vagyok. Nem azt mondtam, azért nagyobb vagyok. Jó, ugyanaz a kettő. Nem ugyanaz. Jó, elnézést kérek, én basztam el. De látod, megkaptam. Mit? Hát mit a szuperadmint? Én nem Látod? látom. Hát rajtam van. És? Hát mit is? Nem kezdene így kiakadni, hogy már egyből a másikat elkezdett, hogy na az egója meg ilyenek. Jó van, ne húzz rá föl, légy szíves, köszönöm. Hát de miért vagy ilyen ideges, vagy ilyen hirtelen haragú ember? Hát mert tudod, engem úgy kezeltek, hogy azt el nem tudod hinni, én voltam azon labiritáción, meg ilyen hülyeségeken. Min voltál?
Rehabilitáción engem 20 évig kezeltek. 20 évig, 15 évesen. éves vagy. Igen, és 20 évig kezeltek. És hogy kezeltek van 20 évig, ha 15 éves vagy? Hát úgy, hogy túléltem olyan csapásokat, hogy ez siralmas. Ha azt te tudnád. Na majd, nem mesélj, milyen csapásokat éltél túl? Képzeld el azt, hogy anyukám elment boltba, 20 percig nem jött, idegbeteg voltam. Fölhívtam, hogy mi van vele, és nem vette fel a telefont. És ez 30 percig eljátszotta. Tudod, milyen ideges voltam? Szóval nekem ilyen betegségem is van. Ja, értem. De hát ez nem AC-nak méltó tulajdonságok. Igen, én nem vagyok méltó AC-nak. Sajnos. Nem is tudok erpőzni. Hát akkor miért akarsz itt AC lenni? Hát mert szeretek erpézni. Hát de ha nem tudsz, akkor hogy szeretsz? Tessék? Hogyha nem tudsz, akkor hogy szeretsz? Azt tudom, per mi, per du, akkor RK Revenge, ki lesz, tudom. DM az a darált keks, azt is tudom. Darált keks? Nem, ok nélkül élés elnézést, darált kekszet, azt én szoktam mondani, mert... A DM-ben mióta van, úgy jön ki, hogy darált keks, tehát az mert M az... DM! 21 éves és... Na, azt a kifejezést tudod, hogy perben nyol? Amúgy. Persze, hallottam róla. És ez mit jelent? Hát mit tudom én, hogyha de jó ez a szerver, te milyen jó kis tulaj vagy, meg ilyesmi. Gratulálok. Miért nem ez? De tuti. Ahogy mondod most, még kellett leleplezned, na. Na, Mit lepleztem? vita Nem értem. lezárva. User was moved out of your channel. Fú, Már rögök. ilyen idióták vannak itt. Nem mindegyik. Hát Ez csak csak eddig... egy civil. Hát igen, meg jó az IG neve is civil létére. Ja, nekem is tetszik. Gondolom ez már nyitva van, minden, vannak playerek, jó sokan. Nem túl sokan. Milyen mód? Milyen? Több fajta. Több fajta? Például? Például First Game Mode. Tessék? Van benne egyedi is. És ez Például mi van az benne egyedi? egy kis HUD, meg a scoreboard. Ja. És van benne egy kicsi VLS, de az tényleg nem sok. Mappolások egyediek. Kivéve a délit. És mitől nincsenek akkor playerek, hogyha ilyen jó egyedi dolgok vannak benne? Mindenkinek kiszúrja a szemét az a VLS-es minimap. Ja. És ezért? Ki is fog. Igen, azért. Akkor miért nem cserélitek le? Majd nem Tervezzük. Találnunk kell egy normálisat, és úgy átcsinálni, mintha egyedi lenne. Úristen, gyerekek, nem bírom. Mert már van olyan munkánk, ami majdnem egyedi. Úgy megcsináltuk, hogy ne ismerjék fel, van olyan munka, de viszont a HUD, meg a scoreboard, az tényleg az teljesen nulláról írt. Nulláról írt? Ki a fejlesztő? Ki Én a fejlesztő? vagyok, meg egy gyerek, a Norbi. És te írtad nulláról? A Norbi írta nekünk. Mert? Hát csak úgy kérdezem, mert azért ritkán hallok én ilyen dolgokat. Nulláról írt egyszer úgy. Hát ön nem. Tessék? Azt hallod ritka, hogy nulláról írt egy szerver? Ki írt nulláról egy szervert? CMT a fele. A CMT-se nulláról van megírva, hogy elmondom. Jó, tudom. Valami nem tudom. Nem, csak ahogy mondtad, hogy ez a HUD meg a scoreboard, ezek nulláról vannak megírva. Az igen, a HUD az teljes mértékben, meg a scoreboard is. A kettő. És videózol? Mit csinálok? Videózol? Nem szoktam videózni. Kérdem. De mindjárt akkor felmegyek, megnézem belépek a szerverre. Megnézem ezt a nulláról írt HUD-ot, meg scoreboardot, most már nagyon érdekel. Ilyen nem jöttél volna fel a szerverre? De, csak aztán közben kikresselt az MTM.
Ez mind szép és jó. De Server group Ja. revoked. nem kérünk belőle, de Milyen dev? tudom, hogy te vagy. Hát de honnan veszed? You were banned from the server. Csicska. Megnézzük azt, hogy ezt a nulláról írt. Ne játsz magad. Ne játsz magad. Na megnézzük azt a nulláról írt hudot meg ezeket. Engem most nagyon érdekel. Nos, sziasztok! Akkor folytatnám a Source Gaming-gel. Ugye a HUD nulláról írt. Hát ez teljesen értverszik. Azt mondták, a scoreboard is egy nulláról írt. Átja úristen. Nézzétek meg azt a nulláról írt scoreboardot. Hát ugye a videó az mindent elárult, 11-12 éves tulajjal. Igen, ezek az admin dolgok, ezek nem a VLS-ből vannak valóban. Aha. Ez az rendszámú van a kocsinak. Ez ilyen nagyon ilyen double-ös cucc kombó. Ah! Inventory. Ez sem ugye VLS. A mappolás se ugye. Ismerjük. Eléggé jól. Nézzük az interiort. Ah! Igen. Az is szintén ez a VLS féle. Hát gondolom a tipikus munkák. Atya úristen, és mi ez a szürkeség? Gyerekek. Meg egy Photoshopon is se tudtok rendesen. Kész. Kiégtem. Na nézzük. Nézzünk egy dashboardot. Egy dashboard sincsen. What? Miért mutatja így a nevemet? Mint hogyha admin... Ja, a sajátom, jó. Értitek, nulláról írt HUD, a életcsík sem működik. Nem gondolom a alsó az lenne. Mármint értve az ételnek az élete, ugye, hogy mennyire vagyunk ilyesek. Na meg egyedi mappolások vannak benne. Fekvőrendőr. Nagyon szép. Kicsit közelebb, mert ez így nem tetszik. Hopp, na vissza. Na nézzük azokat az egyedi mappolásokat. Ez a mappolás, ezt kérem szépen, mint hogyha én annó a régi externálból, mi ez az undorító, rikító, sárga? 100 forinttal indultok, szóval magyarul lófasz sem tudtok venni igazából. Apró juice, egy fanta. Jó. Oké. Tankolni mindig úgy lehet, srácok, hogy rákattintotok ugye az NPC-re. Nem is tudom, a radart azt ki is szedték. Ugye azt mondták, hogy VLS, és emiatt nem jönnek fel a playerek, mert VLS-nek a radarja van bent. Ugye ez volt az indok. De most, ahogy látom, ki is szedték. Hoppá, a rendőrség tagfelvételt hirdet. Na menjünk csak. Menjünk csak nonozni.
Nem tudom, én egyedi mappolásokat nem nagyon vettem észre. Azokra azt nagyon nyomták, hogy de egyedi mappolások vannak, tehát nem tudom, hogy itt hol látok én egyedit. Ó, mondd, hogy be vagy indítva, léci. Nézzünk meg egy speedométert. Ah, az igen. A speedométer. Mint a W-ön. Mint a régi. Na, hát itt vagyunk, hogy a rendőrség tagfelvételt hirdet. És... ennyi? Sehol senki? Na, írjunk csak egy PM-et. PM4. Hello, PD leader. Hol van? Mert... Nézzük a gombokat. Ó, hát gondoltam. Search Gaming Report. Jó. Hoppá! Azt nézzétek! Hoppá, itt az adminok nagyon szaladgálnak. És erre mindenki kiszalad, bazd meg. A tulaj mire leír egy mondatot, eltelik egy 10 perc. Hát most csak bannoltatom magamat szándékosan.
Ez jó. Az, hogy a Pirrekon. A hülye. Azt hiszi, hogy valami gond van. Köszi. Így kell hülyére venni az embereket. Ilyen 10 éves nokikat. Nem vagy tagja a Yakuzának. Ez mi? A faszomat a rádiótokba. Na, hol vannak az egyedi mappolások? Többet hazudtak bazd meg, mint amennyit kérdeztek. Ó! Azt a mindenit, azt nézzétek! Micsoda mappolás! Micsoda textúra! Nézzük meg a határt. Hoppá! Autós sorsolás veszi kezdetét 17:45-kor. Ó, a DM party következik. Mi? Jaj, automatikusan kinyílt volna. Onnan jövünk. Hirtelen autókáztam és csak úgy jailbe raktak. De hogy miért? Hát de se baj, lehet újakat regisztrálni, úgyhogy... Hát ez hülye az, hogy nem lopod el a jakúzás autót. Írtam OC, hogy hagyd. Ez a szerencséd. És hol írta? Ott van még az OC, még mindig látszik. Azt írta, hogy Pirrekon. Nem volt odaírva, hogy izé. Hogy hagyjam. Na, akkor majd az autósorsolásnál, Tali.
Itt vagyunk az autósorsásnál. Kéne vennem cigit, bazd meg. Köszi. Nyertem egy autót elvileg. Ez gyors sorsolás volt. Megrázkódik úgy. És jön utánam. Ja, unalmas ez a szerver, srácok. Bannoltassuk magunkat, nem? Az ilyen szerverekről az kell. De most... Most miért kaptam Jill-t? Hát le volt RP-zve. Hát gyerekek, ennyit tud, nagy szerver, egy nagy kalap, bocsánat, senki, nagyon jó, nem reális közlekedés. Mi? Micsoda? Az, hogy beparkoltam? Mi volt a nem reális közlekedés? A nem reális közlekedés az, amikor átvágok mindenen, járdára felmegyek, stb. Stb. Mert keresztbe fordultál meg. PD dolga, ez már IC ügy. Azért tettek jailba, mert megfordultam a kocsival. Nem reálisan közlekedtél. Nézz utána a fogalomnak, hogy mit jelent.
Utolsó esély. Hát geci, kik ezek hallod? Ezek a verebek. Na, ennyi elég volt már, nem? Gyerekek, ez már tökre unalmas, semmilyen. És annak oka van szerintem, hogy betett. Inkább képezd ki a fogalom zavaros adminjaidat. A videót majd láthatjátok. By dev. Nem érdekel, ha bannolsz. Szar, mentem is. Megvárjuk a bant. Na hát ennyi lett volna a videó. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, illetve iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. Úgyhogy ez ennyi volt. Ma már ilyen szerverek nyílnak sajnos. Jobbra nem lehet számítani. Úgyhogy ciao.